Excellenciás Püspökatya, kőtisztelendő paptestvérek, szeretett testvéreink, dicsértessék a Jézus Krisztus! Mindenek előtt szeretném megköszönni Püspökatyának ezt a megtisztelő felkérést, hogy a mai napon itt lehetek és önökkel együtt fordulhatok a mi szeretett szűzanyánkhoz. Különlegesképpen is fontos számomra ez az alkalom, hiszen én is egy kegyhelyről, Máriapózról érkeztem, és örülök, hogy ma itt együtt imádkozhatunk, és együtt kérhetjük a szűzanyának, Győri kegyképe előtt az ő közbenjárását, az ő segítségét. És Vajci professzor nem is olyan régen előadást tartott Rómában, és ezen az előadáson egy különleges kor jelenségre hívta fel a figyelmünket, és pedig arra, hogy egy újabb korszakba léptünk. Tudjuk azt, hogy az emberiség különböző korszakokon áthalad az Isten országa felé. Volt, amikor a tudomány, volt, amikor az ember volt a középpontban, volt, amikor a technika, volt időszak, amikor azt mondtuk, hogy már túl vagyunk az atomkorszakon is. Napjainkban hangoztatjuk, hogy talán a számítástechnika és az internet világában vagyunk. De ez a professzor azt mondta, hogy beléptünk egy új korszakban, és ez a korszak nem más, mint az érzelmek időszaka. És nagyon elgondolkodtató, hogyha körbenézünk, kedves testvérek, a mai világunkban, akkor látjuk, hogy milyen sok minden az érzelmekre van kiélezve, milyen sokan az érzelmeken keresztül próbálnak bennünket megszólítani. Sokszor olyan felesleges dolgokat is átadni számunkra, amelyekre semmi szükségünk. De mégis nagyon jól érzik, hogy mi mindannyian most egy olyan korszakban vagyunk, amikor az érzelmeken keresztül különösképpen is lehet hatni az emberre. Ezért nagy feladat ez számomra is, hogy hogyan tudok én az érzelmeken keresztül megszólítani embereket, kifejezni az Isten szülőnek a rendkívüli segítségét, amelyet minden egyes ember felé tanúsít, aki hittel fordul hozzá. Ezek szerint hiába fogok én teológiai igazságokkal érvelni, az ma már talán nem hagyja meg olyan mélyen az embereket, sőt, nagyon sokszor már bennünket, keresztényeket sem. Hiába fogok én tudományosan érvelni, vizsgálják meg azt a kendőt, amelyre a szűzanyának a csodás véres könnyei hullottak itt Győrben, és hiába fogjuk igazolni, hogy igen, azon a kendőn ott vannak a vérnek a nyomai. Hiába fogjuk mi ezt egyéb más eszközökkel, érvekkel alátámasztani, talán a legjobban az érzelmeken keresztül tudjuk ezt átadni és ezt kifejezni. Ezért nehéz, kedves testvérek, nekem is, és gondolom mindannyiunknak, akik családban élnek és féltik gyermekeiket, hogy hogyan fogják ők ápolni a hitüket, hogyan tudnánk számukra átadni mindazt, ami számunkra is érték és fontos. És egy kedves család jutott az eszembe. Akikkel hosszú évekkel ezelőtt ismerkedtem meg, és ennek a családnak már akkor volt egy számomra feltűnő rendkívüli tulajdonsága. Ebben a családban nagyon szerették egymást megölelni. És a mai napon én az ölelésről szeretnék beszélni, amely egyik kifejezés formája a mi érzelmeinknek.
Orvosként kerültem kapcsolatba ezzel a családdal, a doktor úrhoz voltam látogatóban is, kiderült, hogy ő is görögkatolikus, kiderült, hogy milyen vallását gyakorló ember, meghívott magukhoz is. Picivel korábban érkeztem, és láttam, amikor ő is megérkezett haza, akkor feltűnő volt számomra, hogy egy egyszerű hétköznap belépett a lakásba, odalépett a feleségéhez és megölelte. Akkor 4 gyermekük volt, a gyermekek játszottak a házban, és mikor melyik szaladt oda az édesapjukhoz, és azokat is, hogy szépen sorra megölelte. Kérdeztem, hogy valami rendkívüli alkalom van? Nem. Ők a családban ezt így élik. Ők szeretik egymást megölelni. Kifejezni egymást iránt az ő szeretetüket. És olyan jó volt megtapasztalni, hogy ők is már a házasságban talán már több mint 10 éve is éltek, és még mégis élt közöttük ez a szeretet, és ennek a szeretetnek egy ilyen csodálatos kifejezés formáját ápolták, hogy időről időre csak úgy megölelték egymást. És ahogyan én is a családhoz közelebb kerültem, hát én is részese lettem ennek az ölelésnek, mert aztán évekkel eltelve, hogyha találkoztunk, akkor már engem is megöleltek. De igazán akkor volt ez furcsa számomra, hogy tessenek elképzelni, hogy a városban összefutottam a doktor úrral, és ő lelkesen jött elém. Tudni kell róla, hogy ő magas, derék, jól megtermett ember, hát én meg a magam kis egyszerűségével. És amikor ezzel a baráti szeretettel odalép az emberhez, de ugye az utcán, a forgalomba, és köszönt, hogy Ábel atya is jól megszorít, jól magához ölel, megveregeti a hátamat, én meg állok ott megölelve. Egy picit resteli is az ember magát mások előtt, de ugyanakkor érzi az ember, hogy ez mennyire fontos és milyen jó leső érzés. Jó volt megtapasztalni, hogy az öleléssel milyen szépen ki lehet fejezni a szeretetet, a barátságot. És aztán láttam ennek a családnak az életében, hogy amikor voltak személyes összetűzések, mert azok is előfordultak, akkor már egy picit másképp ölelték meg egymást. Mert amikor valakire neheztelünk, vagy ha fájdalom van a szívünkben, akkor már érezhetően másképp fejezzük ki az ölelésben a mi szeretetünket. Láttam ennek a családnak az életében, hogy milyen az, amikor kibékülnek egymással, és a békülés után tudják egymást megölelni, mert ez is egészen más. Ott lehettem, amikor örömteli pillanat alkalmával a család kifejezte felém, hogy ismét áldás van a házon, Jóisten megáldotta őket az 5. gyermekükkel, és onnantól fogva megint csak azt tűnt fel, hogy másképpen ölelik egymást. Azzal a gondoskodó szeretettel, ahogyan csak egy férfi tudja az áldott állapotban lévő feleségét ölelni. Azzal a féltő szeretettel. Aztán egy késő esti órában hívtak, hogy nem tudnék-e ellátogatni hozzájuk. Szeretnének beszélgetni. Elmentem is, már amikor fogadtak, már akkor éreztem az ölelésükön, hogy valami gond van. Leültünk beszélgetni, és kiderült, hogy egy súlyos, daganatos betegséget állapítottak meg az én barátom feleségének a testében, és bizony ez veszélyezteti az ő áldott állapotát. Sőt, az orvosok választás elé állították a családot, el kellett dönteniük, hogy a gyermeknek az életét választják,
de akkor nagyon-nagyon nagy az esélye annak, hogy az édesanya elveszíti az életét. Vagy megpróbálják az édesanya életét megmenteni, de akkor elveszítik a gyermeket. Nagyon nehéz időszak volt ez az ő számukra. Egy olyan döntés elé állította őket, amelyre úgy gondolom mindannyiunknak nagyon nehéz lett volna válaszolni. Az ember papként próbálja buzdítani és bátorítani a rábízottakat, de ebben a döntésben én sem tudtam igazán állást foglalni. És aztán egy hosszú esti beszélgetés után nem fogom elfelejteni, hogy az én János barátom jobbkéz felől magához ölelte az ő feleségét, és azt mondta, Ábel atya, mi megbeszéltük, és eldöntöttük, elfogadjuk a Jóistennek az akaratát. Elfogadjuk a gyermekáldást, és elfogadjuk a betegséget. Lesz, ami lesz. A Jóistenre bízunk. Aztán láttam a betegségben meggyengült édesanyát, és láttam, ahogyan az én János barátom, az ő beteg feleségét, aki áldott állapotban elgyengülve a beteg ágyán feküdt, milyen szeretettel tudta még ekkor is ölelni, de az az ölelés is más volt. Mert másképp öleljük meg azt, akiről tudjuk, hogy nehéz helyzetben van, akiről tudjuk, hogy súlyos beteg. Aztán megszületett a baba, egy gyönyörű, szép kislány, és nem sokkal a keresztelő után az ő édesanyja belépett az Isten országába. És ott maradt az én barátom az 5 gyermekkel, szépen nevelgetve őket, a család támogatásával és segítségével. És amikor teltek múltak az évek, és már a legkisebbik gyermek is lassan 10 éves, láttam, hogy ezt a csepséget is olyan szeretettel ölelik, mint ahogyan korábban ölelték egymást, de mégis láttam, hogy ezt a kislányt az édesapa is, és a testvérek is egy picit másképp ölelik már. Szóvá is tettem a családnak, hogy látszik, hogy őt egy picit másképp nevelitek. És azt mondta az én János barátom, igen, próbáljuk a mi legkisebbik gyermekünket másképp nevelni, próbáljuk az ő figyelmét különlegesképpen is felhívni arra, hogy milyen értékes az élet, és az ő élete különösképpen is, mert az ő élete nagy áldozattal járt, és hogy nagyon becsülje meg, nagyon vigyázzon rá, mert azért, hogy ő itt lehet és megölelhetjük, azért az ő édesanyjának kellett az életét feláldoznia. Igen, másképp nevelem a kislányomat, mondta az én barátom, mert azt akarom, hogy ő másképp is fejezze ki az iránta tanúsított szeretetünket, azt az áldozatot, amelyet meghoztunk érte. És így csodálatos, kedves testvérek, minden egyes kegyhelyen leborulni az Isten szülő kegyképe előtt, hiszen mindannyian, akik ellátogatunk egy zarándokhelyre, amikor le tudunk borulni egy kegykép előtt, akkor mindannyiunk számára a szűzanya valamilyen formában ugyanezt az ölelést akarja átadni, és ugyanezt az üzenetet akarja elmondani. Gyermekem, drága a te életed!
mert az Úr Jézus Krisztus feláldozta önmagát azért, hogy neked életed legyen, hogy te boldogabb legyél. És nagyon fontos, hogy megtanuld értékelni az életet, és ezt az értékes életet tanuld meg megbecsülni. Tanuld meg, hogyan kell örülni minden pillanatának, amelyet a Jóistentől kaptunk. Mert minden egyes alkalom számomra így válik, ilyen érzelemteli pillanattá, amikor belépek egy kegyhelyre, amikor beléptem ide, a könnyező kegykép elé. Olyan jó volt érezni az Isten szülő ölelő szeretetét. Olyan jó volt érezni az ő tanítását, amiben nekem is mondta, gyermekem, szeretlek téged, drága a te életed. Kedves testvérek, egy kegyhelyre ellátogatni, így fejezi ki talán a mi érzelmeinket, így fejezi ki azt, hogy milyen sokat jelent számunkra az bizonya, és ezzel tudjuk talán mi is mások számára hitelessé tenni a mi hitünket. Nem magas teológiai fejtegetésekkel, nem a tudomány alátámasztásával, hanem azzal, hogy érezzétek, mennyire szeret bennünket a Jóisten, hogy az ő leánya az Isten szülő által kifejezi az ő gondoskodását irántunk. És amikor elmegyünk egy kegyhelyre, akkor megtapasztaljuk ezt. Örömünkben megtapasztaljuk az ő ölelését, bánatunkban, nehézségünkben és szenvedésünkben. Így jelenti talán a mai ünnepnek is az üzenete számunkra azt, ne féljünk attól, hogyha a Jóisten az érzelmeken keresztül akar bennünket megérinteni. Ne féljünk attól, hogy másokat mi is megérintsünk és megöleljünk. Lehet, hogy csak nekem tűnt fel, de úgy látom, hogy napjainkban egyre drágább kincs az ölelés. És nem csak a barátok köréből, hanem lassan már a családok köréből is kihal. Bármennyire is az érzelmeknek az idejét éljük, annál nagyobb hiányát látom, hogy élnénk az ölelés gesztusával, és kifejeznénk egymás felé a mi szeretetünket. Szóljon hát ez a mai ünnep erről, az ölelésről. Tiszta szívből kívánom, hogy mindannyian, akik a mai napon elzarándokoltak erre a kegyhelyre, vagy akik bekapcsolódnak ebbe a mai imádságba, azok tapasztalják meg a szűzanyának a különleges ölelését, és ezáltal megerősödve, hazatérve szeretteik, ismerőseik, barátaik körébe, tudják ezt egy öleléssel továbbadni. Amen.